Mágikus Hold címmel Csáky Anna kötetét mutatták be. Kedves barátja, illetve évfolyamtársa Baranyi Ferenc ajánlotta az olvasók figyelmébe. Mióta tart ez a barátság? 1957 óta, amikor elkezdtük tanulmányainkat az ELTE Bölcsészettudományi Karán. Ő orosz, én meg olasz szak. Mindig az orosz szakra udvaroltam, sajnos nem neki. Ezért szoros kapcsolatban voltam az orosz szakkal, ezért már akkor megismertem Annát, és azóta barátok vagyunk. Anna, miért gondoltál arra, hogy feltétlenül csak is Baranyi Ferenc mutathatja be ezt a kötetet? Baranyi Ferenc nagy költő, még Kossuth-díjas is, már a neve is a közönséget vonzza, de nem ez volt a fő oka annak, hogy őt hívtam meg, hanem azért, mert ő ért a versekhez, neki a lelkébe benne vannak a versek, és ő is hasonló stílusú verseket kedvel, mint amelyeket én írok, tehát ilyen értelemben az alkotásban is én úgy gondolom sok közös vonásunk van. Ő rengeteg közéleti verset írt, én is írtam egy párat, ami majd a következő kötetemben megjelenik. Most mindenképpen azonban azokat gyűjtöttem össze, amelyek a szerelemről, meg a természet szépségeiről szólnak, és a Feri nagyon sok szerelmes verset írt, tehát az ő lelkében biztos, hogy visszhangra találtak ezek a versek. Nagyon-nagyon jó barátok vagyunk, minden könyvemben benne van a Feri. Tehát vagy úgy, hogy még előszót is írt, vagy hogy biztatott, vagy hogy bemutatott több helyen, nem hagyható ő ki az én munkámból. Az, hogy itt van, létezik, él egy győri antológia kör. Mekkora nagy öröm lehet egy olyan költőnek, aki igazából rálát erre a kis csapatra, és én gondolom, hogy figyelemmel kíséri most már évek óta ennek a közösségnek a munkáját. Nem csak látom őket, hanem szurkolok nekik, mert ezek a műhelyek jelentik ma az irodalom életét. Tehát most nincs egy ilyen centrális irodalom élet, szekértáborok vannak, amelyek egymásra acsarkodnak, és ilyen műhelyek, amelyek baráti körök is egyben, és egymást bátorítják, egymást, hogy úgy mondjam, művészileg alakítgatják ennek a kis csoportnak a tagjai. Ez kevés van az országban. Tehát az irodalom érdemi élete ezekben a kis csoportokban, ezekben a műhelyekben zajlik, nem pedig az írószövetségben, meg egyéb mindenféle hangzatos írói csoportosulásokban. Talpon maradunk? Hát, én nagyon remélem. Bár széllel szemben lehet csak talpon maradni manapság. Aki ilyen kötetet megjelentetett, például, mint Dante Pokla, csodálatos műfordításban, azóta nagyon sok irodalma van ennek a műnek, mint fordított alkotásnak, hát a Baranyi Ferié messze veri a többit. Ezt szeretném hangsúlyozni, mióta a kezembe vettem, nem csak, hogy ez az én véleményem, hanem ezt azt hiszem a kritika is elismeri. Úgyhogy én szívből gratulálok az ő munkájához, aki ennyi időskorban ilyen hatalmas nagy munkát kienged, a saját kötetein kívül még a kezei közül ilyen színvonalon, ilyen csodálatos átérzéssel, műértéssel, azelőtt le a kalappal. És ez a Baranyi Feri.